Eleged van abból, hogy minden évben festened kell a kerítést? Szeretnél egy gyönyörű kerítést vagy teraszburkolatot, ami hosszú évekig megőrzi esztétikáját karbantartás nélkül? Akkor itt az ideje, hogy megismerkedj a VPC Nagyker kínálatával. Nálunk prémium minőségű, gondozásmentes VPC kerítéseket és burkolatokat találsz, amelyek nem vetemednek, nem szálkásodnak és ellenállnak az időjárás viszontagságainak. Bemutató termeinkben Pesten és Budán, valamint országszerte elérhető partnereinknél saját szemeddel is meggyőződhetsz termékeink minőségéről. Akár egy időtálló kerítést szeretnél, akár biztonságos, csúszásmentes burkolatot a medence köré vagy a teraszodra, a VPC tökéletes választás. Könnyen megmunkálható, így a telepítése is egyszerű, akár saját magad is elvégezheted. Mindezt elérhető áron kínáljuk, hogy ne kelljen kompromisszumot kötnöd. Ne várj tovább! Látogass el hozzánk és kérj személyre szabott ajánlatot még ma! vpcnagyker.hu